Látjuk azt, hogy Putyin kiadja a jelszókat, meg kell semmisíteni az ukrán nácikat, az orosz nép totálisan félre van vezetve, nem értenek semmit, ők elhiszik a vezérnek, amit a vezér mond, vagy eddig legalábbis elhitték, de már nem nagyon, egyre kevésbé, egyre több lenne a lázadás. Hát itt is látszik az oroszok példáján, hogy a társadalmunkat, illetve bármelyik társadalmat nyugaton is nagyon jól lehet vezetni, hogyha megfelelő jelszavakat adunk a népnek. Ezek a jelszavak feltüzelik az embereket, és utána azt lehet velük csinálni, amit akarunk. Tehát az emberek már csak ilyenek. Az emberek arról beszélnek, amihez nem értenek, arról üvöltöznek, amihez nem értenek. Elmennek valahol harcolni, azt se tudják, hogy hol, hogy miért, simán agyonlövetik magukat pár ezer dollárért Ukrajnában. De miért? A nép szívesen tárgyal olyan dolgokra az interneten is, amelyben nem kompetens. Ő elhisz olyan dolgokat a hivatalos propaganda hatására, annak befolyása alatt, amiknek semmi köze a valósághoz. Hát így aztán az orosz népet is, az ukrán népet is nagyon könnyű irányítani. Ez a mai valóság. Tehát az én magánvéleményem az, hogy az orosz hírszerzés elnöke, Narüskin úr, két listát hozott, szankciós listákat a megnevezett személyekkel. Nagy listát, meg a kicsit a VIP listát. A CIA elnöke pedig azért érkezett, hogy kivigye Oroszországból az amerikai zsoldosokat, akik persze jó fizetést kaptak, amíg zsoldosként működtek, de hát fogságba estek, hiszen mégiscsak amerikai állampolgárok, akiket ők kivisznek Oroszországból. Na de ez is csak egy fedő hadművelete, hogy őket kiviszi. Valójában a CIA elnöke még csak nem is ezért érkezett. A CIA vezetője azért érkezett Törökországba az orosz hírszerzés vezetőjével tárgyalni, hogy azokat az embereit szeretnék kivinni, meg azokat az amerikai üzletembereket, akik, vagy angol-svájci, akik vadászni érkeztek Ukrajnába. De ezt csendesen mondom, vadászni érkeztek. És akiket az oroszok elkapottak, hát azért náluk is van hírszerzés, ha nem is a hírszerzés elnöke, de egyebek azért hírszereznek, és elkapkodtak jó pár ilyen vadászni érkezett, magas rangú, ismétlen magas rangú, amerikai, angol üzletembert, akik bizniszmenek, ők magas rangú amerikai és angol családok tagjai, akik közül nem egy arisztokrata származású. Hiszen ez már mind családi biznisz, de ezt csendben mondom, hiszen ez a teljes magánvéleményem, semmi közöm, semmilyen hivatalos véleményhez. Azt érteni kell, hogy ugye az amcsik kiadták az oroszoknak az ukázt, hogy bombázzák szét Ukrajna infrastruktúráját, és hát jöttek a vadászok, hogy minél több építési lehetőséget levadásszanak maguknak, hiszen hatalmas nagy dollár milliárdokért vagy trilliárdokért fogják majd ezt a lebombázott infrastruktúrát újraépíteni. Jó, tehát, és mivel ezek már magasrangú arisztokrata családok tagjai, ezért küldtek Amerikából egy embert, aki átadta Narüskinnek a listát, hiszen ezeket a VIP személyeket nem szabad bántani. Mindegy, hol élnek, Oroszországban él, akkor se szabad bántani, Amerikában él, akkor sem. És ezeket a VIP személyeket kell az oroszoknak kiszabadítani a saját fogságokból, ahol gondolom azért ők nem babelevest tesznek kenyérrel, hanem azért valamelyik szállodában vannak elszállásolva, szuper ellátással. Mégiscsak arisztokraták. És hát őértük ment a kedves CIA elnök, aki nagyon nagy hatalmú. Tehát én nem az atomcsapásokról beszélgettek, ez csak az újságírók kedvenc szövege, hogy rémizgessék a népet. Ez csak vicc, hogy arról beszélgettek volna. Az atomcsapások kérdését kérem szépen, ők már nagyon régen megbeszélték,
És ez nem is kell egymással találkozni. Elegendő, hogy az egyik fölhívja telefonon a másikat. Hogy az oroszok miért pont az orosz hírszerzés elnökét küldték oda? Hát azért, mert ő semmiben sem kompetens, ő csak a galamb, aki vitte a levelet, béke galamb helyett a szankciólistát vívő galamb. Ő ígérni sem tud semmit, mondani sem tud semmit, ha elkapják és tüskéket böknek a körmé alá, akkor sem tud semmit mondani, mert nem ért semmihez. Életében nem szerzett hírt, nem volt hírszerző, hát csak berakták oda, hát van ez így minden országban, hogy beraknak embereket a vezetésbe, amihez nem értenek semmit. Jó, de hogyha önnek más a véleménye, hogy ön szerint, kedves barátom, másért találkozott ez a két nagy ember Ankarában, hát akkor írja be, kérem szépen oda alul a listába, szívesen elolvasom. De azért, ha megfigyelte, kedves barátom, a prognózusaim sajnos eléggé gyakran meg szoktak valósulni, hiszen erről a háborúról, ami most zajlik, már egy-két évvel ezelőtt beszéltem. És ez sajnos beigazolódott, bár akkor is mondtam, hogy szeretném, ha nem igazolódna be, de hát elég gyakran beigazolódnak a prognózusaim. Ha észrevették, majd kövessék őket. Köszönöm szépen, hogy megnéztek. Kérem, lájkoljanak és iratkozzanak fel a csatornámra. Viszontlátásra!